Mózsik Imre, Oszi nevű német juhászkutyájával, Eszeni Szabolcs, Gorbi nevű német juhászkutyájával, Varas Sándor, Berni pásztor kutyájával, Pántráné Nekje, Öcsi nevű bordóidő kutyájával, illetve akik segítik a csoport többi tagjának munkáját. Rácz Attila Parti nevű német juhászkutyával, valamint Csipasz nevű kastélykutyájával. Molnár Imre Marti nevű német juhászkutyájával. Volt összeveződő a tagok azon igények voltán alakult ki, melyek szerették volna azt elérni, hogy kutyai képességeit területve olyan képzésben részesítsék, mely alkalmasan teszi kutyáikat bármilyen rendezvényeken történő megjelenéssel. A tanulmányon készül részre áll. Az első és sajnos kicsit unalmas rész az engedelmes munka bemutatása. Elsőként az önök számára ismerős tagjai mutatnak rá egy kis engedelmes gyakorlatot. Itt a kutyák és a gazdák összhívják járnak figyelni. Láthatjuk azt, hogy a gazdák folyamatosan felválnak a kutyáikkal, amelyek várják az új utasításokat. Hogy aztán azt a gazdasági azonnal végrehajtsák. Hármas lépés indul! Felzárkózunk a civil még hátra adsz! Egyes fektetés! Kettes fektetés! Hármas fektetés! Egyes lépés indul! Kettes lépés indul! Hármas lépés indul! Azaz, hogy a kutyák természetes, teljesen harmonizáló képzési módszereknek kiképezve. Bemutatott részvevők már életkorában került képzés alá, de a felnőtt kutyusokkal is jól látható eredményeket lehetett elérni. Itt szót érdemes az is, hogy a kutyák nem fajtásaikkal vagy a nézőkkel foglalkoznak, hanem a gazdáikra figyelnek. A képzés egyébként alapvetően kutyák zsákmányzásozó ösztönére alapul. Ez az ösztön a kutyalét fenntartásáért felel, mely során az éhség által hajtott kutya természetes közegében barátszindul, majd azonosítja a zsákmányszagát. Hármas lépés indul! Ösített szagnyomot a kutyák követik, Hátra! majd a zsákmányt elhetik, halálra rázzák. Egyes menet közbeni fektetés! Az biztonságos Kettes helyre menet viszik, közbeni ahol fektetés! elfogyasztják. Hármas menet közbeni fektetés! Lépés állj! Hátra! Ugyanez az ösztön az alapja egyébként a modern hobbi vagy más kutya kiképzési módszereknek is. Az első rész második felében már érettebb kutyákat